Hello YouTube, sziasztok! Szabó János vagyok a Tekint legújabb részével, és ezúttal egy nagyon szexi kis notebookot fogok bemutatni nektek. Kitérek a kijelzőre, a teljesítményre, a hangra, a bővíthetőségre, a hűtésre, gyakorlatilag mindent kivesézünk, ami segíthet a döntésben, ha épp egy notebook vásárlásán töröd a fejed. Valójában páromnak kerestem egy gépet, ami picit könnyen hordozható, jó kijelzővel rendelkezik, nem merül le 5 perc alatt, összeszerelése minőségi, nem csap nagy zaj terheléskor, teljesítmény szempontjából valahol középtájon helyezkedjen el, garanciális feltételei biztonságot adjanak, és fontos volt még, hogy bővíthetősége garantáljon egy kis időtállóságot. Ahogy a címből már kitalálhattátok, végül egy Asus ZenBook mellett döntöttem, amiről a videó végére kiderítjük, hogy a kissé lehetetlennek tűnő elvárásaimból melyeket tudja teljesíteni. Nem lesz egyszerű dolga. Bontsuk ki! Kis gép kis dobozban, nem túl dekoratív a csomagolás, de jó eséllyel akkor látjuk utoljára, amikor kibontjuk a tartalmát. Megtaláljuk benne magát a gépet, és egy igen kisméretű tápegységet. Gondolhatnánk, hogy mivel az amúgy is a földön vagy az asztalon fekszik, nem számít a mérete, de szerencsére itt gondoltak arra is, aki hosszabb utakra is magával viszi a gépet, így nem kell emiatt nagyobb bőröndel készülni. A gép alá egy hajlékony, de igen erős anyagutokot rejtettek. Mindjárt kipróbálom, de előbb nézzük meg, mit kaptunk még. Ez a kis dobozka nem más, mint egy USB-s LAN adapter. Figyelmesség, de ha megbízható a Wi-Fi csatlakozás, manapság már nem sokszor lesz szükségünk rá. Ebben az acskóban pedig egy átalakítót találunk, ami a gép HDMI kimenetéből csinál nekünk hagyományos VGA csatlakozót. Főleg az előadótermekben található régebbi projektorokhoz lehet hasznos. A garanciakártya magyar nyelvű. Szerencsére az Asus nem hanyagolja el az olyan kis piacokat sem, mint hazánk, ezért magyar támogatás jár a termékhez. Itt át a kis használati útmutató is anyanyelvünkön szól hozzánk. Na lássuk csak azt a gépet. Igényes, csinos masina. El is rejtem gyorsan a világ szeme elől. A tokba szépen passzentosan illeszkedik. A kinyitás után tűnhet fel, hogy az Asus egyelőre tényleg komolyan veszi a magyar piacot. A teljes értékű magyar kiosztású billentyűzetének én nagyon örülök, ahogy párom is. Nos, azt láthatjátok, hogy nem egy drabális szörnyet tartok a kezemben. Notebook mérete hatással van a felsorolt elvárások legtöbbjére, így minél kisebb természetesen annál kényelmesebben vihetjük magunkkal, de ez egyben a kijelző méretét is korlátozza. Ugyanakkor a hűtés hatékonyságát is negatívan befolyásolja, hiszen a kisebb beépíthető hűtőfelület nagyobb zajt vagy magasabb üzemi hőmérsékletet eredményez. Ugyanez igaz az akkumulátorra, hiszen nem lesz helye a gyártónak, hogy hatalmas telepet rakjon a gépbe. A hűtéssel pedig szorosan összefügg a beépíthető teljesítmény is. Ha nem olyan hatékony a hűtés, nem kerülhet a gépbe nagyobb teljesítményű hardware sem. Ha jobban megnézzük, ez a ZenBook nagyjából egy 13 szoros gép méreteivel rendelkezik, csak hogy ezen egy 14 szoros kijelző virít. Erről egy picit később. Nem feltűnő, de észrevehető, hogy az alapvetően szürkés alumíniumháznak van egy enyhe rózsaszínes árnyalata. Néhány csalódott hangnemű véleményébe belefutottam már emiatt a neten, de véleményem szerint semmi gond nincs vele. Szerettem volna belenézni a gépházba, hogy megmutassam nektek, de sajnos nem volt kéznél elég aprófejű Torx csavarhúzóm. Szerencsére a notebook check már a szoknyája alá nézett, és ráadásul kölcsön is adták nekem a képeiket. Láthatjuk, hogy viszonylag nagy helyet szántak az akkumulátornak. Mivel a hűtőventilátor hátrafelé fúj, így a kezünket nem fogja melegíteni. Ha jobban megnézzük, a CPU hűtés hőcsöve áthalad egy foglalat fölött, amiben bizonyos modellek esetén egy dedikált grafikus gyorsítót találunk. Ez a grafikus gyorsító az Nvidia-tól a GeForce 940 MX, ami egyébként alig gyorsabb a CPU-ba integrált Intel HD 620-asánál, de cserébe legalább fűtene sokat, ezért én kimondottan ezt nélkülöző változatot rendeltem. A processzorát tökéletesen a gép adottságaihoz illően választotta ki a gyártó. Az Intel Core i5 7200U 2 magja 4 szálon futtatja a programokat, később azt is megnézzük, hogy ez mire elég. Amúgy kapható az épp csak gyorsabb, de jóval drágább 7500U jelölésű i7-essel is ez a típus. A 8 GB integrált memória mellett ebben a ZenBook modellben találunk egy legfeljebb 16 GB-os modult fogadó RAM bővítőhelyet a processzor mellett. A ventilátor előtt megtaláljuk a VLAN-t, mellette pedig egy 2,5 colos SATA eszköznek dedikáltak helyet. És végül az M2-es SSD-t az akkumulátorral egy vonalban találjuk. Nem mehetünk el szó nélkül amellett, hogy a kompakt mérete ellenére mennyire figyeltek a bővíthetőségre, ami nagyon jót tesz az időtállóságának.
A bővíthetőség témakörén belül a csatlakozási lehetőségekről is ejtsünk szót. A géptest bal oldalán megtaláljuk a tápcsatlakozót, találunk egy USB 3.0-ás ajzatot, egy HDMI videókimenetet, egy 3.1-es C-típusú USB ajzatot, ami megfelelő monitorral párosítva egyébként DisplayPort kimenetként is funkcionál, illetve találunk még egy kombinált 3,5-es jack ajzatot. Ez utóbbinak jelentősége már viszonylag megkopott a Bluetooth eszközök rohamos terjedésével, de a 7-es iPhone-ok körüli felhördülés is jelezte, hogy korai még lehagyni a készülékekről. Hátul az égvilágon semmilyen csatlakozót nem fogunk találni. Jobb oldalon viszont kapunk még egy SD kártyaolvasót és 2 darab USB 2.0-ás ajzatot. Fontos, hogy a kártyaolvasó nem nyeli le teljesen az adathordozót, vagyis a gépet nem kifejezetten arra találták ki, hogy állandó tárhelyként akár szállításkor is benne lapuljon egy kártyánk. A számítógépen a Windows 10 Home változatát kapjuk meg. Bekapcsolás követően pillanatok alatt a bejelentkező képernyőn találjuk magunkat. Az Zenbook kijelzője már legelső bekapcsoláskor levett a lábamról. Az imént említettem, hogy bizony egy 14 colos kijelzőt tettek a gépre, annak ellenére, hogy a notebook méretei jellemzően a 13 colos kijelzővel szerelt gépekével megegyező. Mindezt úgy érték el, hogy levékonyították a keretet, így megnövekedett a relatív hasznos felület. Megmondom őszintén, hogy ilyen vékony panellel nem számítottam ekkora fényerőre és ilyen harsányszínekre. A fényerőt nem csak manuálisan állíthatjuk egyébként igen tág keretek között, de a webkamera melletti fényszenzorra is rábízhatjuk a feladatot. Leginkább csak a napszakok változásának követésére alkalmas, mert nagyon lomhán reagál a változó fényviszonyokra. Egy érintőkijelzős mobiltelefon sokkal hamarabb idomul a környezethez. A fény erejét egyébként jól lövi be, csak lassan. Nagyon tetszik, hogy a felület mattosításáért felelős réteg igen finom szemcsézettségű, így a tükröződések csökkentése nem jár csillámporszerű látvánnyal. Az alkalmazott IPS panel Full HD felbontású, ami véleményem szerint tökéletes egyensúlyban van a gép teljesítményével és méreteivel. A kijelzőt kisebb esési szögből nézve azonnal szembetűnhet még a laikusnak is, hogy a színei mennyivel jobban őrzik eredeti állapotukat a sajnos még mindig túlságosan elterjedt TN+ filmes notebookokhoz képest. Ugyanakkor a fényerőből azért elég sokat veszít, ha nem szemből nézzük. Lefényképeztem a kijelzőt fekete és fehér tartalommal, hogy a panel homogenitását és a beszűrődő fényeket lássuk. De az az igazság, hogy szabad szemmel a fehér tartalommal csak egy nagyon kismértékű fényintenzitás varianciát fedeztem fel, míg a fekete tartalom semmiféle fénybeszűrődést vagy felhősödést nem mutatott. Csak az IPS Glow néven elhíresült jelenség érhető tetten, ami az ilyen kijelzőknél megszokott. Hosszú záridővel persze ilyen szép színes ábrákat tudok mutatni. Fontos megemlítenem, hogy az Asus összefoglalta kijelző előnyös tulajdonságait és iCare brand alatt hirdeti őket. Akárhogy is nevezi az Asus a csökkentett kék hullámhosszú fénykibocsátás, a minőségi matréteg és a villogásmentes háttérvilágítás együttesét, mindenki nagyon fog örülni a gép előtt virrasztók szeme. Hátrányként felhozhatjuk viszont, hogy a zsanérok nem engedik túlságosan kinyitni a kijelzőt, így szűk helyeken, buszon, kocsiban, amikor az ölünkbe vesszük a gépet, nem fogjuk tudni szemből nézni a megjelenített tartalmat. Az sem túl szerencsés, hogy egy kézzel nem lehet könnyedén kinyitni, a zsanérok eléggé szigorúan fogják a fedelet. Persze ez a szorítás később enyhülhet valamelyest, ahogy kopnak az idők során. Megnéztem a Miracast vagy más néven Screen Mirroring támogatást is. Sajnos hiába alkalmas rá mind a Wi-Fi modul, mind a grafikus vezérlő. 4 éves Samsung TV már nem tudott mit kezdeni a felé küldött jellel. Látták egymást, hamar össze is kapcsolódtak, de a jel helyett egy hibaüzenet került csak a képernyőre. A vékony keretet szeretjük ugyan, de a Dell XPS notebookjainál már láthattuk, hogy túlzásokba esve kompromisszumra is kényszeríthet a vékonyítás, hiszen ott csak a kijelző alsó káváján fért el a webkamera. Szerencsére az Zenbookon még felül is maradt elég hely, így nem kell mindig orszörfésüléssel indítani a napi konferencia hívásokat. Most átkapcsoltam a felvételt a számítógép saját webkamerájára, így meg tudjuk nézni a kép élességét, a színeket, a mikrofon hangminőségét is hallhatjuk, illetve a gyors mozgásra is teszünk most egy kísérletet. Szemét, rád lesz szükségem, légy szíves, mozogj egy picit. Köszönöm szépen. Annyira ez nem is tűnik rossznak. A kamera ugye HD felbontású, ez 1280x720 pixelt jelent, és fix fókuszos, ez annyit tesz, hogy nem változtatja a fókusztávolságát a közeli objektumokra sem. Ez többnyire mindenhol éles képet jelent, azért láthatjuk, hogy sehol sem igazán tökéletes, a részletekben azért van még egy kis hiány. Utólag megnézve a felvételt, nos, nem nevezném világbajnoknak a minőségét, rengeteg részlet eltűnik a süllyesztőben. Viszont a feladatát tökéletesen ellátja, és szükség esetén legalább nem kényszerít minket egy külső kamera beszerzésére. A billentyűzete számomra szimpatikus kiosztású. A felső gombsor, amiben a funkció billentyűk foglalnak helyet, picit keskenyebb a többinél, de nem zavaró mértékben. A kurzornyilak sem csökkentek használhatatlan méretűre, mivel a legalsó gombsor, melyben a Space is helyet foglal, picit szélesebb, így jól elfért egy sorban mind a 4 irány. A magyar kiosztásnak szerencsére része a Type-C méretű Enter is.
Túl szép lenne azonban, ha hibátlan lenne az elrendezés, így muszáj volt a bekapcsoló gombnak beszivárogni a többi billentyű közé, konkrétan a jobb felső sarokba. Ezt nem is értem, hogy mehetett át a teszteken. A véletlen kibekapcsolások sajnos garantáltak. A karcsú gépház szerencsére nem tette tönkre a gépelési élményt, kifejezetten kellemesre sikerült belőni az ellentartást, a leütés útjának hosszát és az átbillenés pontját is jól eltalálták. Ugyanakkor a billentyűk eléggé billegősek, így picit félrecsúszó leütésekkor bizonytalanabb hatás lesz a jutalmunk. A gépelés hangja kellemes, nem csattog, nem recseg, nem is hangos. Szerkezetileg pedig meglepően stabil, nem hajlik meg az egész ketyere, ha picit vehemensebben gépelünk. Választáskor a háttérvilágítást is szem előtt tartottam, ami nem okos csalódást. Több fokozatunk is van, jól belőtték a mértéküket, bár a legerősebbet kicsit fölöslegesnek érzem. Sajnos a kijelzőnél ígért villogásmentességet itt már nem sikerült tartaniuk, így alacsonyabb fényerőnél a billentyűzet PVM szabályozással vesz visszább. Szerencsére a gyakorlatban ebből nem igazán élünk meg semmit, de a videón néhol jól látható az eredménye. Minden esetre az összhatás használat közben szokatlanul jó. Ultrabukok sokszor véreznek el a billentyűzet ergonómiáján. A touchpad a gép talán leggyengébb pontja. Jól használható, mert viszonylag nagy. Kellemes a felület tapintása, ráadásul nem mattosított, amivel így megússzuk a kifényesedést a gyakran simogatott területeken. Azonban nekem a halálom az olyan megoldás, amikor a teljes felületet alul billenővé teszik. Vagy lehessen mindenhol megnyomni a MacBookokhoz hasonlóan, vagy dedikált gombjai legyenek, de itt csak arra jó, hogy kicsit bizonytalanabb legyen az ellentartása, és ráadásul figyelmet igényel, hogy az ember ujja épp merre jár, hogy eldönthessük, hogy egyáltalán megnyomható-e ott éppen akkor. A nagy méretből kifolyólag a párom elég sokszor tapasztal véletlen kattintásokat gépelés közben. Ennek eredményeképpen a bevitt szövegszakaszok random helyeken tűnhetnek fel a dokumentumban. Ez lehet, hogy csak megszokást igényel, ebben nincs túl nagy tapasztalatom, mert én megrögzött egeres vagyok. A beviteli eszköz másik furcsasága, hogy míg az én gesztúráimra megbízhatóan reagál, párom újnak becézett pálcikáit már nem mindig követi, így előfordulnak jobb egérgombos menüt eredményező dupla ujjas kattintások, miközben ő valójában csak scrollozni szeretett volna. A fizikai kattintás hangját egy tapipadhoz képest erősnek vélem, de szerintem még nem zavaró mértékű. Ami viszont feltűnően bajos, az a gigantikus input lag. A neten találni mindenféle trükköt arra, hogy gyorsítson rajta az ember, ez aféle Windows 10 jelenségnek tűnik, de igazán jobbá semmivel sem sikerült tennem. A bemeneti késleltetés olyan mértékű, hogy a kisebb dolgok becélzása már kihívássá válik, gyakran túlmozdulok a UI elemeken. Egy egeret rádugva gyakorlatilag teljesen megszűnik a jelenség, úgyhogy a kijelzőt egy pillanatra sem gyanúsítottam a lassúsággal. Ha a Harman Kardon Brandel fémjelzett hangrendszert egy szóval kéne jellemeznem, azt mondanám, hogy funkcionális. Hangképe nem biztosítja felhasználójának, hogy kiszakadjon a világból, és a szórakozásba feledkezve hagyja, hogy elteljen egy nap. Basszusa nincs, semennyi. Viszont cserébe kristálytisztán szól. A beszédhang nagyon jól érthető, a zenék pedig részletesek. Ordítani nem tud, de hangereje a legtöbb esetben bőven elegendő lesz. A skála legtetején sem hallani torzuló hangokat. Meetinges prezentációk bemutatásakor és alkalmi tartalomfogyasztáskor tökéletesen ellátja a feladatát. Egy notebook esetén kritikus a megbízható vezeték nélküli kapcsolat. A beépített VLAN modul 2x2 csatornás. Az AC szabványt is támogató eszköz képes a hagyományosabb 2,4 GHz-es tartománnyal, de az újabb 5 GHz-essel is együttműködni. Tapasztalataim makulátlanok, ami a stabilitást illeti, egyáltalán nem jellemzőek a szakadások. Az átviteli sebességet is lemértem, bár őszintén szólva elég ad-hoc jelleggel, így messze menő következtetésekre nem alkalmas. A mellékelt ábrán láthatjuk, hogy nem igazán sikerült rontanom a kapcsolati sebességen a routertől távolodva. Ezt leginkább annak tulajdonítom, hogy a meglehetősen lassú nason volt a szűk keresztmetszet a LAN speed teszt futtatásakor. Az előző videómban bemutatott V200-as fejhallgató hamar barátságot kötött a géppel. A két eszköz pillanatok alatt kapcsolódik egymáshoz Bluetooth-on keresztül, és stabilan tartják is azt. Egy viszonylag vastag betonfal és kb. 15 méter távolság együttese kell ahhoz, hogy akadozni kezdjen a hang, de akkor sem szakad meg a jelfolyam végleg. Páromat rendszeresen látom fejhallgatóval rohangálni szerte a lakásban, miközben a gép a sarokból küldi felé a zavartalan jeleket. Ahogy azt a videó elején már említettem, a kompakt méret a notebook hűtéseknek nagy ellensége. Ahhoz, hogy kiugrasszam a nyulat a bokorból, a Unigine Valley benchmarkját hívtam segítségül. A képernyőn látható beállításokkal futtattam néhány percig, és mikrofonnal rögzítettem a hangját. Az időtöket tiszteletben tartva azonban belepörgetek egy kicsit, hogy ne kelljen kivárni, míg átmelegszenek az alkatrészek.
Ezután már nem hangosodott tovább. Hát, bármit is sugalljon a videó, itt helyben én kétszeresen is meglepődtem. Egyrészt a tempón, hiszen nem számítottam ilyen folyamatos megjelenítésre, még az alaposan viszonyesett minőségjavító effektek ellenére sem. Másrészt pedig a hűtésen. Tény, hogy nem egy erőművet kell kordában tartani a ventilátornak, de magasabb fordulata ellenére sem válik visító zajjá a susogás. Hallható, hogy hangosabb, de semmilyen tónusa nincs. Ehhez képest az előző notebook, egy HP Elite Book, az nagyon kellemetlen volt. Emellett ráadásul mindössze kézmeleg lett a gép. Játszottam egy kicsit a Battlefield-del is, hogy a gép gyakorlati sebességét is megmérjük. Nem rossz, de a jótól nagyon messze van. A kijelzőt újra meg kell dicsérnem. Roppant gyorsan reagál és jól látható rajta minden, annak ellenére, hogy jóval a natív felbontás alatt 1280x720-as felbontásban futtattam. Viszont ez a tempó multiplayer csatákhoz egyszerűen nem elég. Egyjátékos kampányokra azért vállalkozhatunk ebben a felbontásban, még ezzel a processzorba integrált HD620-as grafikus gyorsítóval is. De valójában sokkal többet nyújt ilyen téren, mint amire számítottam, és szerintem értelmetlenné is teszi a HQ végződésű modelleket, amelyekbe az Asus a korábban emlegetett GeForce gyorsítót rakta. Az minden bizonnyal gyorsabb ennél, de az extra hőtermelés és fogyasztás miatt nem jó buli, mert nem dob látványosan a teljesítményen. Nem értem az ehhez a kiszereléshez gyárilag adott M2-es SanDisk X400-as SSD-t is. Az eredmények ugyan nem teszik a gépet az élmezőnybe, a Samsung 950 Pro szériája például felülmúlja, de így is nagyon fürge az egész gép. Láttuk már a bootot is ugye, de a gép működésére általánosságban is jellemző, hogy nagyon hamar reagál, az elindított programok hip-hop a képernyőn vannak. A piacon kapható gépek többségét még vagy merevlemezzel, vagy hagyományos SATA csatlakozású SSD-vel kapjuk meg. Így ezzel az M2-es szabványú SSD-vel nem csak a sebességet, de a kis helyigényt és az energiatakarékosságot is extrába kapjuk. Gyorsan összegezzük, mit tudtunk meg a gépről. Kompakt méret, nagy és szép kijelző, megfelelően gyors processzor és grafikus vezérlő irodai alkalmazásokhoz, internetezéshez és esetleg alkalmi játékokhoz, jó Wi-Fi, jó Bluetooth kapcsolat, ultrabúkos felhozatalban kivételesen jó bővíthetőség, felszereltsége is korrekt a beépített webkamerával, csatlakozási lehetőségeivel, SD kártyaolvasóval, mellékelt LAN adapterrel, illetve HDMI D-Sub átalakítót is kapunk hozzá. Halk hűtés, világító, jól használható magyar billentyűzet és egy rémes touchpad. De a gép fabatkát sem érne 2 éves szerviz háttérrel és rövid garanciával. Szerencsére erről szó sincs. Az Asus 2 éves háztól házig garanciát vállal, ráadásul a magyar vásárlók jónak tartják a szerviz hátteret is. Akkor ajánlom a gépet. Na. Aki az elhangzottaknak megfelelő felhasználásra szánja, nehezen talál jobbat. Viszont aki picit többet és komolyabb játékokkal játszik, annak inkább egy nagyobb gépet, mondjuk a 15 szolos Dell Inspiron 7567-esét ajánlom. Aki pedig munkára keres egy jó társat és akár dokkolóállomást is igénybe venne, főleg a Dell Latitudok között érdemes körbenézen. Másodkézből például nagyon jó áron lehet 7470-esekhez jutni. Köszönöm, hogy velem tartottál. Remélem, hogy tetszett a bemutató és tudtam segíteni a döntésben. Ha igen, csak nyomj egy lájkot. Ha szívesen látnál tőlem még hasonlókat, hozd a tudomásomra és iratkozz fel a csatornámra. A véleményedet örömmel olvasom lent a kommentekben, várlak legközelebb is.